Hey, te, iratkozz fel és nyomj egy lájkot most, különben este ez a mókus fejű pop bemászik az ablakodon, és utána pedig megjelsz. Lány, akivel műtétre rohantak a szülei, mosolya miatt. Ennek a lánynak valami egészen elképesztő mosolya volt, és valami természet feletti. Később ez történt. A mai videóban ezt a történetet fogom nektek elmesélni. Mielőtt elmondanám a történetet, tégy egy szívességet nekem, és iratkozz fel a csatornámra, majd nyomd be a csengőt, mivel minden nap délután 3 órakor új videó, és így elsőként láthatod. Ha érdekel több ilyen sztoris videó, akkor azt egy lájkkal tudod jelezni, kommentben majd írd le a sztoriról a véleményedet, és hogy milyen videókat látnál szívesen, és akkor lennék főleg hálás, hogyha ezt a videót megosztanád több barátoddal is, azokkal, akiket szerinted érdekeltnek ilyen történetek. Meg egyébként megnyílt a második csatornám, ami igazából már a harmadik, mivel kicsit külön szeretném szedni ezeket a videókat. Úgy értem, hogy a hosszabb távi terv az az, hogy például a para videókat külön szedjem, ezeket a sportfailos videókat, vagy akár még a sztorikat is. Ez azon fog múlni, hogy mennyire van rá igény, mivel oda is akkor rendszeresen mennének videók, szóval mindenféleképpen iratkozz fel erre a csatornára is, amit itt a leírásban megtalálsz. Kezdjük! A mai az egy nagyon szívmelengető történet, ugyanis biztosan, ahogy tudjátok, a szülőknek néha rettentő nehéz valamikor el kell fogadni azt, hogy a gyereket felnő például, vagy rengeteg ijesztő dolgot, amin keresztül kell menni vele, legyen akár az betegség, vagy akár, hogy kiközösítik az iskolában, vagy bármilyen probléma, akár egészségügyi, és valljuk be, hogy a legtöbb szülő egészséges gyerekre vágyik. Viszont vannak olyan problémák, amik akár a semmiből jönnek elő, nem lehet rá készülni, a mai is egy ilyen. Egy skót házas pár azt vette észre, hogy a saját lányukkal valami nincs rendben, úgy értem, hogy a mosolyával. Amikor mosolygott, mindig valami furcsa történt. Amikor felismerték a problémát, az egész életük megváltozott, és teljesen más lett a látásuk. Ezt a lányt egyébként Megnek hívták, és 7 éves volt. Tipikus lány volt, imádta a gimnasztikát, a hasonló sportokat, a drámaórákat és a pompom lányokat. 2017 Halloweenkor a család részt vett egy halloweeni bulin, a barátjaik azt vették észre, hogy valami nincs rendben a lányal, mert amikor mosolygott, a mosolya teljes mértékben el volt ferdülve, ezt úgy értem, hogy ilyenkor a fele arca konkrétan elferdült, amit akár bemutatni se tudnék, hogyha akarnék se, mivel ez nem egészséges. Azonnal elindultak a kórházba vele, és kezelésbe is vették a lányt. A lány CT vizsgálaton esett át, majd meg is kapták a képeket. Ezek a képek még az orvosokat is megdöbbentették. Kiderült, hogy a lánynak van egy dudor a fejében. Azt mondták, hogy ez a dudor legalább akkora volt, mint egy mandarin. Ami azért nem apró. Azonnali műtétre volt szükség, viszont ez a műtét 12 órát vett igénybe, ami nagyon hosszú idő. Nem volt arra teljes mértékben garancia, hogy túl fog érni a lány, szóval elég nagy volt a kockázat. A szülők dönthettek arról, hogy meg szeretnék csináltatni a műtétet vagy sem, és hát beleegyeztek. Azért tényleg elég frusztráló, hogy az egyik nap még teljesen nyugodtan buliznak, másik nap pedig az egyik legkomolyabb kihívással áll szemben a kórházban. Szomorú. Megkezdték a koponyás műtétet, viszont egy nagyon nehéz feladattal álltak szembe. Minden sérülést el kellett kerülniük, ami roppant nehéz volt. Ekközben a szülők a váróban vártak. Kellett vágni a csontból, és végül leszették még a daganatot is. Ezután pedig már az volt a kérdés, hogy vajon fel fog ébredni Megan, vagy sem. És hát felébredt, viszont még beszélni sem tudott, mivel ez ezzel a károsodással járt, hogy megronthatja a beszéd képességét, és ez látszódott is. Az apja ezt nyilatkozta egyébként, és azt mondta, hogy amikor felébredt, úgy beszélt, mint aki több hónapos logopédusos kezelés után semmit sem fejlődött volna, és egy kisgyerek szintjén volt. A műtét után még valami elég elképesztő dolog történt. A látása 3%-ra csökkent, amit mondanom sem kell, hogy mennyire vakság. Ezután elkezdték a helyreállító műtétet, ez is egy elég hosszú folyamat volt. De most egy évvel később a lány 8 éves, és úgy néz ki, hogy épül, bottal tud járni, és pénzt próbálnak gyűjteni a családnak, hogy minél többet segítsenek rajtuk. Érlek, kommentbe te mit tenni egy ilyen helyzetben. Iratkozz fel, like, sziasztok!